nagyon gyorsan, csak tényleg, hogy mi az, hogy flamenco egyáltalán, hogy megértsük, hogy mi ez a hangszer. Illetve a későbbiekben kicsit így a klasszikus gitárhoz fogom hasonlítani, illetve azt fogom megnézni, illetve elmondani, hogy mik azok a dolgok, amiket esetleg a flamenco gitárosoktól tanulhatunk. Annak érdekében, hogy a repertoárunk, a klasszikus gitárrepertoár egyik kis pici szegmensének, ami konkrétan a 20. századi spanyol zene, ami egyébként nem is olyan kicsi szegmense, hogyha belegondolunk, ennek az esetleges autentikusabb előadásmódjához tudna vezetni minket. De kezdjük az elejéről. Tehát mi az, hogy flamenco? A flamenco tulajdonképpen egy népművészeti stílus, amely Dél-Spanyolországban, Andalúziában alakult ki. Erről is vitatkoznak a kutatók, hogy mikor, de a legelterjedtebb állítások alapján a 18. század környékére tehető ennek a kialakulása. Az ott élő őshonos spanyol, andalúz spanyolok, a zsidók, arabok, mórok és a 15. században bevándorolt cigányok kultúráinak az egyvelegeként. Úgyhogy tulajdonképpen egy ilyen keverék kultúráról beszélhetünk, és ahogy az minden népnek a zenéjében megfigyelhető, talán ugye hozzánk a magyar népzene állhat a legközelebb ilyen értelemben, de megfigyelhető az, hogy a zenét, az éneklést elsősorban egymás és önmaguk szórakoztatására használták az emberek, illetve a közös témákat, ami nagyon-nagyon sokféle lehetett, de úgy az élet jelenségeiről szóltak. Boldogság, öröm, szerelem, fájdalom, kín, halál, félelem, tehát mindenféle érzés megjelenítésre került, ugyanúgy a magyar népzenében és a flamencóban is. Ez elsősorban egy énekelt műfaj volt, és aztán kitalálták, hogy hát aminek mondjuk tudunk ritmust adni, annak adjunk ritmust, de hogy adjunk ritmust, mi a legegyszerűbb módja. A két tenyerünk, még fizetni se kell érte, és ott van mindenkinek, vagy jobb esetben mindenkinek rendelkezésére állt, akinek meg esetleg nem, az meg megoldotta máshogy, mert voltak egyéb eszközök is. Szóval a tapssal tudják ezt támogatni, illetve a későbbiekben mindenféle fából készült háztartási eszközt, tárgyat, elsősorban pianinót akkoriban még nem annyira, de asztalt, széket és azon való kopogást használták ritmus kíséretre. Ezután jött be a tánc, aminek manapság a nagyon virtuóz, elképesztően ritmikus és gyors cipőkopogás az egyik legfelismerhetőbb jele. Na, ez egyáltalán nem indult eredetileg, mert nem léteztek flamenco cipők. Mezitláb, vagy kinek milyen cipője volt, abban táncoltak eleinte. És nem is feltétlenül léteztek erre kialakított padlók. Tehát tényleg nem az volt a lényeg elsősorban, hogy nagyon ritmikus és nagyon perkusszív legyen, hanem egy mozgásformát találtak ki ezekhez az énekekhez. És ezután jött csak a gitár be igazából az egész történetben, mint az egyik legkésőbbi támogató eszköz, amellyel harmóniai kíséretet tudtak biztosítani ezek alá az énekek alá. Tehát a gitár szerepe eleinte nem az volt, hogy nagyon-nagyon virtuóz szólókat játszanak rajta, és teljes mértékben ilyen értelmezésben eltér a klasszikus gitártól, mert hogy pusztán akkordkíséret volt a szerepe. Aztán később természetesen a 20. században az olyan flamenco gitárosoknak köszönhetően, mint például Niño Ricardo, aki esetleg ismeri ezeket, vagy hallott már ilyen nevekről, az jó, de ha valaki esetleg nem hallott róluk, az egyáltalán nem baj, ugyanis teljesen külön állva mozgunk, vagy mozogtak a klasszikus gitáros berkekből. Tehát Niño Ricardo, Sabicas, esetleg ő lehet ismerős, Paco de Lucia nevét szerintem mindenki ismeri, őt tartják sokan eddig valaha ért legnagyobb flamenco gitárosnak, vagy Vicente Amigo, Tomatito is még sorolhatnám, és ők nagyon-nagyon sokat tettek azért, hogy ez a flamenco gitár, mint önálló színpadi jelenség is meg tudjon jelenni. Ennyit röviden a történetről, és akkor menjünk bele abba
hogy hogyan alakult ki a flamenco gitár technikája. Mert ugye a technika az ugye nem úgy alakul ki, hogy valaki a kezébe vesz egy hangszert, és akkor mondjuk játszunk rajta így, hanem úgy alakult ki, hogy, illetve és ezért különbözik a klasszikus gitártól, az elektromos gitártól, illetve az elektromos gitár ezért különbözik a klasszikus és flamenco gitártól, country és a mindenféle különböző gitároknak a technikája azért különbözik, mert másfajta zenét játszunk rajta, és ezek a különböző zenék különböző elemek használatát kívánják meg, annak érdekében, hogy azok a legmegfelelőbb használatra lejjenek. És a flamenco gitárnak ugye a kíséret, ének és tánckíséret volt az elsődleges, legfontosabb szerepe. Azt kell tudni, hogy akkoriban ezek a gitárok nem mesterhangszerekről beszélünk, tehát olyan hangszerekről beszélünk, amiket esetleg az emberek otthon is meg tudtak maguknak csinálni, hátramentek az udvarba, kivágtak valamilyen fát. Jó, persze most túlzok, voltak gitárkészítők, akik gyártottak konkrétan. Eleinte még nem flamenco gitárnak hívták őket, csak egy olcsóbb kivitelű gitárt, amelynek a hátlapja, és azt gyorsan szeretném bemutatni. Tehát a legnagyobb különbség, hogy a tanulógitárok között esetleg lehet találkozni ilyen színű gitárral, ha úgy tetszik, vagy ilyen hátlapú gitárral, de mesterhangszerek közül, hogyha valakinek ilyen van, akkor azt nagyon kérem, hogy mutassa meg, mert egyébként előfordul, tényleg előfordul. Azt kell tudni róla, hogy a klasszikus gitárral szemben, aminek ugye jóval sötétebb az oldala, hátlapja, sokszor egyébként a fedlapja is, de az egy más kérdés, most az oldalról és a hátról szeretnék beszélni, mint a fő meghatározó karakterisztika. Ugye a rózsafa, palisander és a mindenféle ilyen dél-amerikai és egyéb fák használata, ami a klasszikus gitároknál jellemző, az eleinte azért nem volt jellemző a flamenco gitárokra, mert jóval drágább. Ez jávorfa, ciprusfa, juharfa, amely szintén azt hiszem, ha jól tudom, akkor a fenyő családba tartozik, de nyugodtan javítson ki valaki, hogyha azt jobban tudja. Sokkal elérhetőbbek voltak, olcsóbbak voltak, és úgy gyártották a gitárkészítők ezeket a gitárokat, hogy jó lesz az nektek. Alapon arra, hogy ott elakordozgassatok, arra jó lesz az. És a későbbiekben természetesen, ahogy a gitár építési újítások és mindenféle felfedezések megtörténtek, úgy kialakult úgymond egy külön iparág erre, meg az annak is köszönhető, hogy a flamenco egyre nagyobb teret nyert a színpadon, illetve a közönség előtt, mert ugye egyáltalán nem volt ez egy közönség előtti műfaj, nem arra volt, hanem ugye egymás között az emberek, családok, barátok, falvak, stb. Közösségek muzsikáltak, táncoltak egymásnak. Na, egy kicsit, hogy technikáról beszéljünk. A flamenco technika az úgy alakult ki, ugye, amit említettem, hogy akkordokkal kísértek mindenféle énekeket, táncokat, és ennek az egyik legegyszerűbb módja, és a gitár használatának úgy gondolom, hogy az egyik legtermészetesebb módja, az nem a polifóniáról fogok most beszélni, meg nem a nagyon-nagyon kidolgozott és a tökéletességig fejlesztett hang, meg ráhúzott pengetés, meg a demfelések, meg a tudom, hogy micsoda, hanem szimplán nagyon így csináltak az emberek, és akkor ez hangos, ritmikus tud lenni, ha jól csinálja, az ember is erről fogok majd még beszélni mindjárt, és tudunk vele akkordokkal éneket kísérni. És ennek köszönhetően alakult ki úgy a flamenco technikája, ahogy az vagyon. Gitártartás tekintetében ezt most nem tudom állva megmutatni, úgyhogy ha esetleg valaki szeretné látni, akkor azt mondom, hogy nyugodtan mobilizálja magát, és nézze meg, hogy miről akarok beszélni. Eredendően ez volt a flamenco gitártartás. Tehát a gitárt a jobb combra helyezték, és a jobb karnak a nyomása stabilizálta. Ugye mondanom sem kell, hogy így a bal kéznek a munkája, hát az eléggé meg van nehezítve, tehát hogyha most klasszikus gitárműveket szeretnék ilyen pozícióban eljátszani, akkor valószínűleg a harmadik ütemben leejteném a gitárt, vagy küzdenék az életemért, hogy itt felnyomjam a bal karommal. De ez ugye nem jelentett problémát mondjuk a flamencóban, amikor ezzel a két akkorddal kell valamit kísérni, akkor az
ahhoz bőven jó ez a pozíció. Miért jó egyébként ez a pozíció, és hogyan állt ez így be? A jobb kéz szabadsága az elsődleges szempont, ugyanis olyan technikák jöttek létre a flamenco gitáron, mint például a rasgadók használata, ami a legegyszerűbb akkordkísérleti mód, ugye, és a legbonyolultabb is egyben. A különböző nagyon sokszínű ritmika révén. Ez megkíván egyfajta kéztartást. A legerősebb ujjunk a hüvelykúj és a gravitáció egyvelegének köszönhetően a hüvelykújnak az extenzív használata, az megint csak egy másik tartást kíván meg. Illetve ami még a későbbiekben kialakult, elkezdett szólisztikussá válni a hangszer, az az úgynevezett picado technika, ami a futamoknak a technikája, ami ellentétben a Andris által emlegetett ráhúzott pengetés, illetve szabad pengetés kérdéskörben ez nem is volt kérdés, hogy hát ez természetesen ráhúzott pengetés. Tehát, hogy a picado az egy olyan technika, ami magába foglalja azt, hogy ez ráhúzott pengetés. Tehát, hogy nem kell külön mondani, hogy akkor ez most szabad vagy ráhúzott, mert olyan nincs. Azt nem picadónak hívják, ami szabad pengetés. És akkor ehhez a háromhoz, tehát picado, rasgado és a hüvelykúj használata, három különböző pozíció volt szükséges. Ugye eleinte csak a rasgadokat használták meg a hüvelykújat, hogy ne csak az akkordokkal kísérjenek, hanem bele tudjanak tenni egy-két kis mozgó alsó szólamot, ami esetleg át tud hallatszani az éneken és a későbbiekben a táncosoknak a egyébként rendkívül hangos cipőkopogásán. És akkor a későbbiekben alakult ki ez az egyik másik standard flamenco pozíció, amikor ha Paco de Luciát, vagy beírja valaki mondjuk Google-re, hogy Paco de Lucia, akkor Paco ezzel a tartással játszott szinte kizárólag. Vannak olyanok, például Sabicas, aki lábtartót is használt, jobb láb alá. Ugyanaz a cél, hogy kicsit megemelje a hangszert, de minden esetre az az egésznek a lényege, hogy egyrészt kényelmes jobbkéz, illetve szabadságot biztosítson a jobbkéznek, másrészt pedig, hogy a jobbkéznek a súlyát, ezért mondtam a gravitációt az előbb, azt tudjuk alkalmazni. Most mindjárt be fogom hozni a klasszikus gitárt egy ilyen összehasonlítás módjára. Ugye klasszikus gitár, most nem cserélem ki a hangszert, mert felesleges, most a lábtartóval beállított tartásnál mi a lényeg? Az a lényeg, hogy egy ilyen jó stabil pozíciót kapjon a jobb kezünk, és akkor itt tudunk hüvelykújjal pengetni, tudunk dämpfelni, tudunk akkordokat játszani, tudunk arpeggi, mindent tudunk csinálni, körülbelül jól. És a bal kéznek kellő mozgásteret tudunk biztosítani, amely egyébként ugye a klasszikus gitáron a bal kéznek a szerepe az sokkal fontosabb, illetve sokkal bonyolultabb dolgokat csinálunk a bal kézzel, mint a flamenco gitárosok, ők pedig a jobb kezükkel, azt merem kijelenteni így néhány év flamencózás után is. Másfajta, de úgy érzem, hogy bonyolultabb dolgokat. Szóval, hogy ez a tartás, és között a legnagyobb különbség az az, hogy hol érzi magát jól a jobb kéz. Tehát most, hogyha én ezt itt lelógatom a jobb kezemet, az egy nagyon jó érzés, de amint ide felhozom a húrokra a hüvelykujjamat, akkor olyan érzésem van, hogy ez le akar esni. Ami egy nagyon jó dolog, mert igazából erő hozzáadása nélkül kicsit felemelem az ujjamat, leejtem, és van egy relatíven nagy hangja. Most ugye ezt az említett klasszikus pozícióban ezt nagyon nehéz így megcsinálni, mert felemelem az ujjamat, és visszaesik a húrra, és alig szól. Mert hogy nem akarja ide lehúzni semmi, mert itt teljesen jól el van a húrokon. Úgyhogy menjünk vissza a flamenco tartáshoz egy kicsit. A hüvelykúj használatához alkalmazott pozíció az ezt kívánja meg, ezt a fajta gravitáció, illetve karsúly alkalmazás. Amikor most karsúlyról beszélek, ugye általában a klasszikus bal kéznek a karsúlyáról szoktunk beszélni, és hogy ez milyen fontossággal bír. Jelen esetben a jobb kéz karjának a súlyáról beszélek. Oké, rasgadoknál, ami szintén azt merem mondani, legkarakterisztikusabb és talán legfontosabb eleme a flamencónak, pedig rendkívül sokfajta rasgadó létezik, de mégis közös kiinduló pontja, hogy a rasgadó az tulajdonképpen egy
pöckölést imitáló mozdulat, és ezzel a technikával létrejövő mozdulat. Tehát, hogyha mondjuk valaki játszik egy Giuliani Grand Sonata Eroica, csak hogy aminek van egy ilyen A-dur akkord a végén, hogyha ezt valaki így csinálja, az attól még nem lesz rasgado, hogy hüvelykujjal csinálom. Mert a rasgadónak az a lényege, hogy ez ne egy akkord felbontásnak tűnjön az egész, hanem egyetlen egy ütésnek, egy perkusszív elem tulajdonképpen a rasgadó, nem is pengetési technika, ha úgy tetszik. És az összes újnál, a kis újnál is, mert a flamenkosok ezt is használják, ez az alapvető lényege a technikának, hogy ezzel a móddal ezzel szülessen meg a rasgado. Ez az egyik fajtája a rasgadóknak, kétfelé lehet őket bontani. Az egyik, ami stabil jobbkész pozíciót igénylő, és az AMI, illetve a kisujjat használó rasgadók. Itt a hüvelykúj vagy valamelyik húron támaszkodik, általában valamelyik húron támaszkodik, mondjuk az én vagy a dén, ami egyrészt nagyon hasznos, mert kidemfeli azt a húrt, amire mondjuk nincsen szükségünk, másrészt pedig egy támasztékot biztosít, hogy a kezünk esetleg ne akarjon elrepülni a gitártól ezeknél a rasgadóknál. Szóval ezt a 4 ujjat alkalmazó rasgadó, és ez a pöckölési technika, ez egyébként gyakorlás kérdése, tehát hogy akár úgy néz ki, hogy most én nem érek hozzá a hüvelykujjamhoz, és nem tudom oda befeszíteni az ujjamat és kilőni, mint pöckölni, ez attól még ugyanaz az érzet, ez gyakorlás kérdése, ezt meg lehet úgymond tanítani a kéznek, hogy ez tudjon rendkívül perkusszívan szólni. A másik csoportja pedig a hüvelykujjat és az egész csuklót használó rasgadók. Mindkettőre találunk egyébként a klasszikus repertoárban is, a spanyol repertoárban példát, nem Bachnál kell keresni természetesen, és nem Giulianinál és Szornál, nem véletlenül. Ott pedig az a lényeg, hogy a hüvelykujjat is kvázi ilyen pöckölő módon, de sokszor fölfelé pengetve ugye használják. Aki gitározott mondjuk már távoltűznél, akkordozott, stb. Meg nagy valószínűséggel mindenki találkozott már ezzel a formájával az akkordozásnak. A flamenco ezt ugye annyiban viszi tovább, hogy nagyon sokat ritmizálnak vele, sokkal perkusszívabb az egész, nem csak úgymond végig söprik a húrokat, hanem tényleg egy ritmus effektként használják, és erre is alakultak a technikák. Van egy olyan, aminek még külön neve is van, amit úgy hívnak, hogy abanico, ami azt jelenti, hogy legyező, pusztán azért, mert a legyező használatához hasonlatos csukló mozdulatot kíván meg. Ez egy triolás rasgadó, ami egyébként, hogyha jól van csinálva, akkor nem feltétlenül azt hallja az ember rajta, hogy 1-2-3, hogy minden harmadik hang meg van ütve és ott van súlyozva, mert ezt lehet kifejezetten gyorsan is csinálni. Most meg fogok tenni néhány kísérletet ezeknek a rasgadóknak a bemutatására. És úgy gondolom, hogy úgy a legjobb, hogyha most nem azt mondom, hogy na, itt egy ilyen rasgadó, ott egy olyan, ott egy amolyan, hanem játszok egy nagyon rövid valamilyen részletet, amiben többfajta rasgadót be fogok tudni mutatni. Ez egy tangos nevű táncnak, ami egyébként semmi köze nincs az argentin tangóhoz, maximum névrokonság, egy tangos nevű táncnak az alapja lesz tulajdonképpen, amit most fogok csinálni. Meg lehet egyébként figyelni a többi tipikus flamenco elem használatát is benne, 2 fogok még tudni ebben most mutatni. Az egyik az a golpéknek a használata, ugye ez a körömmel fedlapra való ütés, ezt szerintem senki nem próbálja ki a saját gitárján, nem éri meg, tapasztaltam. Konkrétan be tudtam törni a fedlapját a klasszikus gitáromnak azzal, hogy sikerült egy jó hangzatosat odaütnöm. Ez a gitár, ez golpeadorral, koptatólappal, ráragasztott műanyag lappal van ellátva, ami ugye lefog a hangból egy picit természetesen, de a flamencónál sokkal előbbre való az, hogy plusz egy perkusszív elemet is tudjuk használni a gitáron. Illetve, tehát ezt, a rasgadókat és a hüvelykúj használatára fogok tudni egy-két dolgot mutatni. Tehát nagyon röviden, egy kis fél percben egy tangos alapot fogok játszani.
Amit láthattunk, sokféle rasgadót, ami mindegyike egy perkusszív elem, tehát nem az a célja, hogy átpengessem szép lassan a húrokat, hanem hogy együttésként hangozzék el sok fedlapra való ütés, amely egyébként egy együttes esetén, mondjuk énekes tánc esetén nagyon sokat tud segíteni mindkettőjüknek, illetve magának a gitárosnak is abban, hogy hol az egy például. Legtöbb esetben ezek a golpék az egyre kerülnek. Például tulajdonképpen plusz egy hangszerrel bővül a repertoárunk, ugyanis egy nagyon egyszerű dob jellegű kísérletet is hozzá tudunk adni a játékunkhoz. Vannak a golpének természetesen más formái is. Van egy olyan formája, ami sebeket okozhat elsősorban, illetve én ezt átéltem, ezt a dolgot. Ez úgy néz ki, hogy azért van itt is golpeádor a gitáron, mert tulajdonképpen a húrok fölött a pöckölő mozdulat elindítása előtt mutatom esetleg így, aki nem látja. Itt ütök rá a körmömmel, és innen megyek át a rasgadóval a húrokra, amely egyébként egy hatalmas súlyt tud ugye eredményezni. Ilyen módon a golpeádorral nem kell annyira félteni a gitárt, tehát nem kell ezzel finomkodni, viszont itt ezt a kis, bocsánat, mutatom, a mutatója van, jó? Ezt a kis bőr részecskét a köröm fölött ezt eléggé igénybe veszi, és amíg nem alakul ki rajta néhány hónap alatt bőrkeményedés, addig fájni fog, és esetleg vérezni is fog. Úgyhogy kicsit hasonlít a zongorás glissandóhoz ilyen tekintetben. Illetve a hüvelykúj. Alapvetően a hüvelykúj mozdulatok döntő többsége apoyando. Ez megint csak egy olyan dolog a flamencóban, ami nem kérdés, tehát még akkor is, hogyha mondjuk egy arpeggióval van ellátva, az egész akkor is törekedni kell arra, hogy kicsit most akad a körmöm jelen pillanatban, úgyhogy ezt nem tudom olyan jól megmutatni, de az a lényeg, hogy próbáljunk arra törekedni, hogy mindig apoyando legyen. Illetve van egy nagyon speciális technika, amely hogyha nem látja az ember, hogy ezt hogyan csinálják a flamenco gitárosok, akkor így a tapasztalataim alapján így a klasszikus gitárosoknak, meg nem csak nekik, mindenki másnak így leszokott esni az áll, hogy ez micsoda, ez mi történik? Ezt úgy hívják, hogy alzapua, amely tulajdonképpen, annak is van több verziója, az egyiket most próbáltam bemutatni, amely egy dallamvezetés, és annak az akkordkísérettel való ellátása egy darab hüvelykúj segítségével, amely ez volt az imént mutatott technika. Amelyben a dallamot kénytelen a gitáros ugye a basszus szólamban vezetni, nem tud annál nagyon feljebb menni, mert az egész akkordnak a legalja, és ezt egészíti ki le és felfelé hüvelykújpengetésekkel. Ezt természetesen lehet gyorsabban is csinálni, én nem vagyok benne biztos, hogy jelen pillanatban tudom. De azt szokták mondani, hogy ez egy annyira speciális technika, és annyi feszültséget igényel a kézben, tehát ezt nem lehet feszültségmentesen megcsinálni, hogyha az ember intenzíven akarja, hogy nem is szokták ezt néhány ütemnél tovább, vagy néhány frázisnál tovább alkalmazni, és általában egy olyan elem, amely azt jelzi, hogy valami jön, valaminek vége lesz. Oké, na most ezeknek a technikáknak a klasszikus gitárra történő átültetése, most ezzel próbálok foglalkozni, mint doktori disszertáció, és azt vettem észre, hogy a spanyol repertoárunknak egy része egyértelműen bír flamenco jegyekkel,
nem mindegyik mű, és az, hogyha valaki a 20. században élt, spanyol származású volt és zeneszerző volt, az nem jelenti azt, hogy akkor ő flamenco zenét írt. Flamenco zenét azt nem írt senki, hanem flamenco hatású zenéket írtak, úgy, mint ahogy mondjuk Bartók sem népzenét írt, ugye? Például, hanem népzenei elemeket alkalmazott a művészetében, és ilyenek voltak például Federico Moreno Torroba, Joaquín Turina, Joaquín Rodrigo, Regino Sáenz de la Masa, aki esetleg kevésbé lehet ismert, illetve még egyebek is, egyéb zeneszerzők is. Vannak olyanok, akiknek egy-egy művében foltonként felfedezhető néhány flamenco jegy, és vannak olyanok, akiknek az egész, illetve vannak olyan művek, amiknek az egészén végigvonul egyfajta flamenco ihletettség. Hogyan lehet ezt megtalálni, meg mik ezek egyáltalán ezek a flamenco jegyek? Nagyon egyszerűen és röviden ezt úgy tudnám megfogalmazni, hogy az egyik összetevője az a frig, illetve ennek az egyik átalakított verziójának. Szóval a frigsor használata. Ugye a gregoriánban ott még használtak mindenféle ilyen móduszokat, és akkor ebből alakult ki az, hogy a durnak és a molnak a dominanciája, ugye az nyugati műzenében, tehát bármilyen zeneművet megnéztek a reneszánsztól, inkább azt mondom, hogy barokktól kezdve, akkor 99%-ban dur és moll hangnemekkel fogunk találkozni. Nem fogunk többé dórokkal, hipomixolid, meg ilyen mindenféle egyéb hangsorokkal találkozni. A frig az egy olyan sor, amely a keleti zenében, arab zenében eléggé gyakran megtalálható, és nagyon nagy valószínűséggel, ugye az ő Andalúziába való bevándorlásuk, bekerülésük, ő nagyon sokat, vagy ez nagyon sokat tett ahhoz, hogy integrálódjon ez a hangsor a flamenco zenébe. Tehát a flamenco dur, moll és többnyire túlnyomó részt frig sorokat használ. Annyi kitétellel, vagy nem kitétellel, annyi változtatással, hogy a tercet használják kis és nagy formátumban is. Azt úgy kell elképzelni, hogy nézzünk mondjuk egy E-friget, ugye, mik a hangjai, E, F, G, A, H, C, D, E, tehát alteráció nélkül végigmegyünk a soron. Na most, hogyha a tercet használom kicsi és nagy tercként, és akkor az következik vele, hogy ugye így már tulajdonképpen nem egy 7, hanem egy 8 fokú skálánk lesz. Aminek csupán annyi a szerepe, hogy bizonyos akkordokat G-vel, adott ugye E-frig esetén G-vel, bizonyos akkordokat Gisszel játszanak. Hogyha például lejátszok egy ilyen akkordmenetet, hogy most nem hangolom be a gitárt, mert az nagyon sok idő, akkor mit tapasztalhatunk? Nagyon-nagyon egy... tapasztalatunk. Nagyon-nagyon egyszerű akkordokat játszottam egyébként. A-moll, G-dur, F-dur, E-dur. Enyhe módosításokkal természetesen. De az a lényeg, ugye, hogy az E-durban giszt használok, a G-durban viszont nyoma sincs a gisznek. Ugye az A-mollban meg az F-durban meg nincs szerepe, úgyhogy ott meg azért nem használom. Tehát ezt például nagyon furcsa lenne hallani, vagy remélem nem sok embernek jut a spanyol zene vagy a flamenco eszébe ennek hallatán. Olyan furcsa, egyáltalán nem kielégítő a végeredmény. És erre azt kezdték el alkalmazni, hogy a tercet megemelték, és ennek függvényeiben, vagy ennek következményeképpen nagyon sok bőszekund lépés, ami szintén ugye az arab zene, illetve a keleti zene bizonyos részeinek egy meghatározó karakterisztikája, ez is nagyon sokat alkalmazott a flamencóban. És ami még egy ilyen nagyon, ezen belül is egy nagyon kiemelkedő jelenség, az az elsőfokú nónakkordoknak a használata. Ugye ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy az alaphanghoz egy 9. hangot, ami tulajdonképpen egy szekund.
szekundot párosítunk még hozzá, illetve az alapakkordba, mondjuk egy A-dur esetén, mivel freakben vagyunk, ezért a második hangunk a B lesz, és ezért hozzáadjuk a B-t. És így kapjuk meg ezt a nagyon-nagyon jellegzetes flamenco akkord hangzást. Ugye durban például egy ilyen elsőfokú nónakkord, az egy nagyon kedves, vidám hangzású valami, és hogyha ezt nem nagy, hanem kis nónával produkálom, akkor kapjuk meg ezt a harapós flamenco akkordot. Sok helyen egyébként felelhető ez az akkord is a klasszikus gitárirodalomban, de most erre konkrétan nem térnék ki. Tehát ennek a freak sornak a fő, vagy a használata az egyik fő ismérve annak, hogy valami mondjuk flamenco ihletettségű-e, vagy nem. Egy utolsó dolog erről a skáláról, hogy az általunk ismert és zeneelmélet órákon meg annyit tanulmányozott 1-4-5-1 fordulatok, illetve 5. fok a domináns, oldódik első fokra. Ezt elfelejthetjük a freak sor esetén, ugyanis abszolút nem itt vannak a funkciók elhelyezve, a fő funkciók elhelyezve. Ugyanis az első fokot követő második fokom lesz a fő dominánsom, és ezt akarom visszaoldani első fokra. És a nagyon jellegzetes, ugye említettem mondjuk 1-4-5-et, ami így szól mondjuk durban, 1-4-5-1. Ez a 4 akkordos mondjuk kadencia, ez is teljesen lecserélődik az imént játszott akkordmenetre, ami nem más, mint egy nagyon-nagyon egyszerű 4-3-2-1-es visszaszámlálás tulajdonképpen. És ezzel a flamenco zenének a 70%-át tulajdonképpen így ki is lőttük most. Ami viszont szépé teszi, az az, hogy ezeket az akkordokat úgy díszíti, dúsítja az előadó, ahogy ő azt kívánja, amíg az még felfedezhető, hogy ez egy A-moll akkord. Tehát például, mit tudom, ezt is játszhatom, egyáltalán köze nincs egy A-mollhoz, vagy mit tudom, de játszhatom, mert valamilyen szinten mégiscsak van köze az A-mollhoz, az állaphangból kifolyólag. Oké, visszatérve, és most már időmet, vagy ami az időt lerövidítve, ugye az előadást lerövidítve, ez az egyik ismérve a flamenco ihletettségnek, a másik pedig ezeknek a bizonyos technikáknak az alkalmazása, méghozzá a rasgado például. Ugye, amit említettem, hogy Szornál, Giulianinál, Bachnál felesleges rasgadókat keresnünk, mert nem használták ezt a technikát, és még Tárrégánál sem igazán találkozunk vele. Ha bárkinek bármi eszébe jut, akkor nyugodtan mondja. Tehát előfordulhat, de nem volt egy alkalmazott technika. Ez a későbbiekben a flamenco hatására kezdett el belekerülni a gitár repertoárba, illetve nem csak abba, hanem a szimfonikus művek vagy zongoraművekbe is komponáltak a szerzők olyan effektusokat, amik a gitár rasgadóját próbálják imitálni, vagy ennek az effektnek az erejét, súlyát. És természetesen, hogyha van valahol egy rasgadó egy darabban, akkor az nem jelenti azt, hogy akkor ez flamenco, ismét, meg az se feltétlenül jelenti, hogy akkor ez merít a flamencóból. Vannak úgymond ilyen áll-flamenco vagy áll-spanyol művek, ahol csak ritkán így egy-egy esetben tetszett a szerzőnek egy effektus, egy technika, egy hangzat, és használta, de egyébként meg köze nincs a spanyol világhoz. Viszont, hogyha ezek párosulnak esetleg egy freak hangsorral, akkor ott már szinte biztosak lehetünk benne, hogy itt valami flamencóról van szó. Szerintem a legkitűnőbb példa egyébként erre, és ezt gyorsan mutatok pár ütemet belőle, az Joaquin, illetve az egyik legkitűnőbb példa, Joaquin Turina, aki egy nem gitáros szerző volt. 5 gitárművéből az egyik, az Hommage a Tárrega című kompozíció, amely egy 2 tételes mű, és a tételek címei Garrotin és Soleares, amely 2 flamenco tánc tulajdonképpen. Ez a harmadik jel lehet egyébként, hogyha azt látjuk a darab címeként, hogy Bulerías, vagy Rondeña, vagy Petenera, ami egyébként Sainz de la Massánál, ezért is emeltem ki őt, mint szerzőt, nagyon gyakori, hogy ilyen, vagy Soleá, vagy stb. Ilyen műveket komponál.
akkor is gyanakodhatunk, hogy itt valami bűzlik, és lehet, hogy valami flamenco is benne van a dolgban. Szóval ez az Omage a Tárrégának az első pár üteme, ez valahogy így hangzik. Megpróbálom eljátszani. Na most ezen egyértelműen látható a freak használata. Bocsánat, nem használja a non-akkordot. Honnan fedezhető ez fel? Konkrétan az első ütemben ebből az akkordból. És ennek az érzetéből, ennek a domináns, illetve feszültség érzetéből. Illetve abból, hogy ha ez a darab mondjuk A-durban lenne, nagyon sokszor visszatér ez a harmóniához, akkor kellene, hogy legyen valahol egy E-dur, vagy egy E-dur szeptim. Ezzel nem találkozunk a tételben egyáltalán. Mert hogy nem ez a dominánsunk, hanem a B-dur, ugye? Akkor, illetve itt annyira nem sokat játszik a szerző a technikákkal. Tehát például a rasgadót azt azon kívül, hogy nem sokat találunk benne. De például találkozunk olyan menetekkel, amik egészen a hatos húrnak a legmélyéig lemennek, egészen gyors menetek, és olykor mindegyik hang fölé kiírva külön a márkátó jelet, amit egyébként Segovia kiadásban így eltüntetett szépen, és beleírt néhány kötést, amikkel a kéziratban nem találkozunk egyáltalán. Ez is egy jel, tehát ugye a flamencóban, ahogy említettem, a hüvelyküvet nagyon sokat használták, mivel az a legerősebb ujjunk, és nagyon gyorsan, Gergő már jelzett, hogy fejezzük be, nagyon gyorsan, hogy ezeket hogyan tudjuk a klasszikus gitáron egyáltalán alkalmazni, miért jó ez nekünk. Ugye a két tartás közötti legnagyobb különbséget kell áthidalni, méghozzá azt, hogy nem itt érzi magát jól a kezem, hanem le akar menni, ezáltal a karsúlyt tudom alkalmazni, itt meg ezt nem tudom alkalmazni. Ezt egyébként elég egyszerűen tudjuk orvosolni, és hogyha azt csináljuk, hogy a kezünket egy kicsit, ezt megpróbálom így megmutatni, akár csak egy kicsit ilyen irányba eltoljuk, és a csuklónkat már lejjebb visszük, akkor a hüvelykúj már természetes módon egy kicsit jobban le akar esni. És akkor meg tudom azt csinálni, hogy használom a csuklómat is a pengetés, ez nem csak újból próbálok ilyen mozdulatokat végezni. Ezzel például bizonyos részeknél elkerülhető Rodrigo Zapatádójában az ilyen ujjal való játék, hogyha az embernek kell eléggé kidolgozott, mondjuk ennél sokkal kidolgozottabb a hüvelykújja, vagy esetleg egy-két kötés bele, akkor is nagyon sok játékteret ad, úgy gondolom, illetve alapvetően a hüvelykújnak a kidolgozása az sokat tud segíteni úgy unblock a gitárjátékunkon. Tudom, kicsit elnyúlt az előadás, és többször megpróbáltam, és képtelen vagyok röviden beszélni erről a témáról, meg úgy gondolom, hogy nem is lehet, tehát hogy alapvetően a megértéshez szükség van néhány olyan információra, amit nem lehet elmondani egy percben, és akkor ezzel el szokott menni egy csomó idő. Bárkinek bármilyen kérdése van, akkor nyugodtan tegye fel, megpróbálok válaszolni, illetve hogyha valaki szeretne megpróbálni kötni a flamenco gitáron, akkor szóljon nyugodtan, mert élmény egyébként, de igen, tehát egy kis sikerélményt tudjon szerezni az ember rajta. Az is egyébként egy nagyon gyakran alkalmazó. Persze. Hogy nem kopik el a pörköt a flamencót? Gyönyörű, rózsaszín, akril. Ami azért került rá, mert elkopott. És leszakadt.